Sziasztok! Üdv egy újabb napi vlogban, és már régen volt egy olyan napi vlog szerintem, amiben bevásárlást is mutatok. Voltam a Lidlben egy ilyen heti bevásárlásra, azt fogom nektek megmutatni, de előtte elmondom, hogy mi lesz a menüterv erre a hétre. És ami még ebben a videóban lesz, az egy leves, amit csinálni fogok ebédre. Van még maradék tegnapról, ilyen sült, pestós, zöldséges tészta, illetve zöld borsófőzelék is, de csinálni fogok ma egy levest, és akkor holnapra is marad. Az, hogy mi lesz a leves, azt a menüterves résznél fogom majd mondani. Szeretnék csinálni egy ilyen sós apró süteményt, egy ilyen vajas alapú kis egyszerű, pogácsaszerű süteményt szeretnék csinálni, hogy majd karácsonyra is esetleg el tudjam készíteni, de mivel nem csináltam még, ezért szeretnék ismételten gyakorolni egyet. Nem tűnik olyan nagy mennyiségnek, hogy most ne tudnánk megenni itt a következő pár nap alatt, így akkor legalább lesz valami kis snackelni való, akár este is. Akkor vágjunk is bele, és kezdjük azzal, hogy mi is lesz a menü erre a hétre. A mai napon szeretnék csinálni egy ilyen brokkolis csedásajtos levest, amiben kerül majd répa is. Már nagyon régóta el van mentve ez a recept az Instagramomon, és most úgy döntöttem, hogy megcsinálom. Mivel van még tegnapról maradék, ezért az Ákos is tud enni valamit, és nem csak a brokkoli levest kell legyen. Ő ugye nem annyira szereti a brokkolit, viszont én oda vagyok érte, és most ez a kompromisszum született, hogy elkészíthetem a levest, mivel van még tegnapról maradék. Ez fog készülni a mai napon, és szerintem ebből fog maradni holnapra is, de hogyha nem, nincsen semmi gond, mert a következő étel, amit csinálni szeretnék, az töltött káposzta. Nekem a töltött káposzta az kifejezetten egy téli étel, nem szoktam nyáron töltött káposztát csinálni, vagy tavasszal. Azt fogok készíteni, amit ahhoz nem láttok itt, és már megvettem, mert voltunk pár napja a metróban, az maga a káposzta. Vettem ilyen aprított káposztát, meg leveleket is vettem, mert mi szeretjük azt, hogyha bele van töltve a káposztába a hús, és úgy szoktam készíteni. Abból általában akkora adag lesz, hogy konkrétan még fagyasztani is szoktam le belőle, tehát 2 napig minimum enni fogjuk, de én annyira szeretem, vagy hát mi annyira szeretjük a töltött káposztát, hogy én azt 3 napig is simán eszem. Meg hát ez is olyan, hogy 2-3 nap múlva még finomabb szerintem. És a harmadik étel, ami készülni fog, az egy csirkés lazanya. Ez is egy olyan recept, amit már egy ideje kinéztem, és szeretném megcsinálni, hogy ezzel egy kicsit így beújítani a repertoárt, hogy miket tudok készíteni, hogy nem mindig csak simán ez a darált húsos, paradicsomos alapú lazanya legyen ugye az eredeti, hanem akkor egy kicsit így feldobni. Úgyhogy egy ilyen tejszínes, krémes csirkés lazanya fog készülni a hét másik felében. Én azt gondolom, hogy ezekből az ételekből bőven lesz annyi adag, hogy egész héten jól lakjunk, de természetesen, hogyha valamiért elfogyna, akkor mindig van tartalék a mélyhűtőben, a hús legalábbis, amit elő tudok kapni, és akkor gyorsan valamit összedobni, de ez a 3 étel a fix. Szóval akkor most, hogy már így elmondtam, hogy mi lesz a menü a hétre, akkor gyors menjünk is végig azon, hogy miket vettem és hogy mennyibe került, mert hát vannak itt hűtött áruk, amiket szeretnék minél hamarabb berakni a hűtőbe. Zappehely most 2 csomaggal is vettem, mert szeretnék ismételten csinálni granolát. A héten szeretnék egy nap csak ilyen apró dolgokat összekészíteni, amik inkább ilyen reggelihez vagy ilyen snackeknek felelnek meg, tehát egy olyan meal prep-es videót szeretnék majd csinálni, ahol sok ilyen apróságot fogok elkészíteni, nem kell nagy dolgokra gondolni, de ezek, hogyha így előre el vannak készítve, akkor a hétköznapokat egy kicsit megkönnyítik, és majd ahogy megyünk itt végig, mondom majd, hogy miből mi lesz. Akkor, amit vettem, az 2 darab habtejszín, nem volt a laktózmentesből, nincsen ezzel semmi baj, mert akkor előtte beveszek egy kis tablettát, és akkor nem lesznek problémák, de általában, hogyha lehet, akkor inkább a laktózmenteset veszem, mint hogy tablettával tömjem magam. A másik dolog, amit vettem, az 2 darab vaj, és leginkább azért is, mert sütni is fogok a héten. Egyrészt ugye ma is sütünk ilyen sós süteményt, ahhoz is fog kelleni, de megyünk majd vendégségbe, és fogok csinálni répatortát, és ahhoz is kellett a vaj, úgyhogy most abból betáraztam. Vettem cheddar sajtot, mert ha már brokkolis cheddar sajtos leves, akkor a cheddar sajtot vettem, és ebből szinte mindet majd bele kell rakni. A túró az csak a szokásos zapkásához, 2 darab mascarpone a répatortához,
Vettem most ismételten ezt a nagy tömb sajtot, ezt a 700 g-osat, ezt mint mindig elfelezem, és az egyik fele megy a fagyasztóba. Majd most meglátom, hogy például a mai süteményhez, apró süteményhez, a sóshoz, sajtoshoz mennyi sajtot fogok felhasználni, és csak utána fogom leporciózni, illetve meglátom, hogy egyáltalán le fogom-e fagyasztani, most ezt így jól átgondoltam, mert hogy majd a csirkés lazanyához is fog kelleni, szóval a lényeg, hogy ha valamennyi mennyiséget nem használok fel, az megy a fagyasztóba, mert ezt a fajta sajtot, ezt csak is ilyenekhez szoktam használni, tehát ilyet nem eszünk így külön reggelire. Nem azért, mert nem szeretjük, csak akkor már szoktam inkább különlegesebb sajtokat venni. Akkor ha már kéznél van tojás, a sütikhez leginkább, még van azt hiszem egy ilyen 5-6 darab tojás a hűtőben, de azért majd a répatortába is kell, meg hogy akkor maradjon így a reggelikhez vagy a vacsorákhoz. Akkor 2 darab görög joghurt és 2 darab tejföl. A tejföl az leginkább a töltött káposztához, mert mi nagyon szeretjük tejfölösen enni, és akkor úgy voltam vele, inkább legyen itt 2, biztos, ami biztos. Max nem fogy el rögtön. A görög joghurtból azért is hoztam 2, mert egyrészt a reggeli zapkásához, meg abban a meal prep-es videóban ismét szeretnék majd ilyen görög joghurtos bagelt csinálni, és akkor ahhoz általában egy ilyen üveget elhasználok, vagy dobozt. Akkor 2 darab avokádó, csak a szokásos ginger shot, nagyon, nagyon szeretjük. Lila hagymából vettem 4, de még van itthon 2-3 szem, és szeretnék ismételten csinálni ecetes lila hagymát, és így elszáll a külseje, szóval ecetes lila hagymát szeretnék csinálni ilyen savanyúságnak itthonra, mert mi ezt nagyon szeretjük így a reggelikhez is, hogyha szendvicset csinálunk, akkor rátenni, és ez nagyon sokáig eláll. Tehát 1-2 hétig biztosan, annál tovább nem szokott megmaradni, mert elfogyasztjuk, ezért nem is csinálok olyan hatalmas mennyiséget, általában 1 vagy 2 üveggel szoktam készíteni. Akkor vöröshagyma, ez csak is így a főételekhez, 3 darab, de még azt hiszem van itthon 2 darab. Vettem fél kiló darált húst, ezt a töltött káposztához. Vettem 2 csomag csirkemellet, csirkemell filét, ezt a 650 g-osat, a GMO-menteset, ebből az egyik az ehhez a csirkés lazanyához fog kelleni, a másikból meg felvágottat fogok csinálni. Majd most észreveszitek, hogy felvágottat egyáltalán nem vettem. Múlt héten voltunk bevásárolni, de azt nem vettem fel, és onnan még van 1-2-3 felvágott talán, és most a héten megint szeretnék csirke mellett így kisütni, ahogy múltkor is csináltam. 2 darab ilyen új hagymát vettem, és ennek kifejezetten az lesz a célja, hogy ezt fel fogom aprítani, és le fogom fagyasztani. És most megkérdezhetitek, hogy de minek dolgozok így előre, és fagyasztom le? Hát azért, mert hogy ebben az időszakban, amikor hideg van, és ezt így a Miket tettünk videóból láthatjátok, mi nagyon sokszor eszünk egyszerű kis csésszel miszólevest az ilyen ázsiai ételekhez, és nagyon sokszor van az, hogy így megcsinálom a levest, és akkor szeretném még egy kicsit így megszórni ilyen új hagymával, mert amúgy nagyon jól illik hozzá, és nincs itthon. És akkor most úgy vagyok vele, és ezt láttam egy ilyen ázsiai lánynál is videóban, hogy ő is ezt csinálja, hogy megmossa, feldarabolja, vagy hát megmossa, megszárítja, hogy megtörölgeti, hogy ne legyen vizes, és utána feldarabolja, és így egy kis zacskóban fagyasztja le, és akkor amennyire éppen szüksége van, annyit vesz elő, és ez nagyon tetszett, úgyhogy ezt fogom én is csinálni. 2 ilyen 5-ös banán ismételten, megint csak ilyen volt a Lidlben, ezek ilyen 333 forintok voltak, szerintem tökre megéri, és most a zöldebbeket vettem ismételten, mert még van 2 vagy 3 banán itthon, és akkor mire azok elfogynak, addigra ezek beérnek. Akkor paradicsom, ez csak is így a hideg kajákhoz, amikor szendvicseket eszünk, egy ilyen 6-7 darab. Vettem mandarint is, ezek most ilyen kis aranyos méretűek, és úgy megkívántam, úgyhogy most kivételesen hoztam ezt is, így akkor van ilyenfajta gyümölcs is. Lehet, hogy nem tudom fölemelni mind. A lényeg, hogy 4 darab ilyen Crimson Snow almát hoztam, mert még 3 darab van itthon. És akkor, ha már répatorta, akkor hoztam répát. Ez több, mint amire szükségem van természetesen, de oda legalább egy ilyen 300 g répára van szükség, már amikor meg van ugye pucolva,
és a mai levesbe is fog kelleni. A maradékot meg, mint mindig, megpucolom, vízbe rakom, és úgy megy a hűtőbe, és akkor nagyon sokáig eláll. Illetve kaliforniai paprika mix a reggelikhez. Ez lett volna a mostani kis bevásárlás, mondom is akkor, hogy mennyibe került. Összesen 25.632 forint volt. Itt a legdrágább tételek az ez a laktózmentes sajt, ez a 700 grammos, ez 2300 forint így még mindig jobban megéri megvenni. Amik drágábbak, ez a 2 csirkemell, én most már viszonylag régóta ezt a GMO-menteset veszem, és itt igen, ez a 650 g, ez 2500 forintba kerül egy csomag, úgyhogy ez a 3 termék, ez 2000 forint fölött volt, most csak azért emeltem ki, de ettől függetlenül most viszonylag sok minden volt megint akcióban. Mindig örülök annak, amikor megtervezem a menüt és elmegyek a Lidlbe, és akkor pont vannak közte olyan termékek, amik akciózva is vannak. Nem azt szerint szoktam a menüt tervezni, hogy nem tudom, megnézem az újságot, és akkor úgy főzök. Ezt úgy nem szoktam csinálni, inkább én megtervezem, hogy mit szeretnénk enni, és akkor, hogyha pont abból valami akciós, akkor annak csak örülni tudok. Na de akkor most én gyorsan itt elpakolok, vagy hát nem gyorsan, de elpakolok, és viszonylag közel vagyunk már így az ebédidőhöz, úgyhogy szerintem a levest is összeállítom. Annak elvileg nem kell több, mint fél óra, meglátjuk, hogy én milyen sebességgel dolgozom, de természetesen mutatom, hogy hogyan is csinálom, és hogy akkor ez milyen is lett, hisz nem ettem még. Ja, és azt lehet, hogy nem mondtam, sőt biztos, hogy brokkolit nem vettem, mert van még lefagyasztott brokkolim, azt hetekkel ezelőtt vásároltam, úgyhogy a brokkoli leveshez azért nem láttátok azt, hogy vettem brokkolit, illetve mindegyik másik étel, amit elmondtam most a menütervnél, természetesen ilyen miket ettünk videókban fognak szerepelni, illetve lehet, hogy a töltött káposztás napot is levideózom nektek, mert azon a napon fogom készíteni a répatortát is, tehát lehet, hogy csinálok abból is egy ilyen kis napi vlog-szerűséget, még nem találtam ki pontosan. A lényeg, hogy akárhogyan is, de valamelyik videóban ezek az ételek szerepelni fognak. Na, el is pakoltam, és ide készítettem mindent, ami ehhez a leveshez szükséges lesz. Itt van a habtejszín, az egyik, amit vettünk a mai napon, egy vöröshagyma, majd egy ilyen, 2-3 gerezd fokhagymát pucolok meg. Itt van 3 répa, mert hát nem a répa a főszereplő ebben a levesben, de azért kell bele jó kis mennyiség. Most egyelőre 3-at vettem itt készhez, szerintem ennyi talán elég lesz, ha meg kell, még van még. Akkor a cheddar sajt, ezt majd a robotgéppel fogom ledarálni, lereszelni, nem kézzel, mert viszonylag könnyen törik, és kézzel eléggé macera. Amúgy is elő kell vegyem a robotgépet a sütemény miatt, vagy hát a sós sütemény miatt, és az is a sajtdaráláshoz fog kelleni, úgyhogy így is úgy is összekenem. És akkor itt van 450 g fagyasztott brokkoli, illetve egy leveskocka. Ezek a fő alapanyagok, természetesen só, bors, ami most így kell bele, de majd természetesen megnézem a pontos receptet, de ezek igazából az, amiből áll. A cheddar sajt és a habtejszín fogja adni ezt a finom krémességet, úgyhogy tényleg nagyon kíváncsi vagyok erre az ízkombinációra. Úgyhogy én most itt megpucolok mindent, amit kell, előkészítem, és akkor mutatom is, hogy hogyan készül. Végül mindent a aprítóban aprítottam fel, a répát így külön, ilyen vékonyabb csikokra, a hagymát és a fokhagymát így egyben, és ha már összekentem a darálót, akkor a sajtot is, a cheddar sajtot is így picit finomabbra feldaraboltam, vagy hát felaprítottam. Nem kell túlzásba vinni, mert úgyis el fog olvadni, de így egy tömböt meg nem kéne belerakni a levesbe, mert akkor nagyon sokáig tart, míg elolvad, így egy kicsit azért egyszerűbb, és vajon fogom a hagymát, fokhagymát megpárolni, utána belemegy a répa, felöntöm a húsleves alaplévvel, azt egy kicsit összefőzöm, és utána mehet bele a brokkoli, hogy az meg kiolvadjon, és amikor beleraktam már a habtejszínt is, utána rakom csak bele a végén a sajtot, és közben sózom, borsozom, kóstolgatom, és remélhetőleg jó íze lesz.
El is készült, amúgy fantasztikus illata van. Merek ki most magamnak, és akkor meg is kóstoljuk. Amit esetleg már most így ránézésre másképp csinálnék, az az, hogyha friss brokkoliból csinálom, akkor apróbra vágnám ezeket a kis brokkoli fejeket, és akkor nem lesznek olyan nagy falatok, de szerencsére szerintem kanállal is könnyen el lehet majd őket vágni. Illetve van, aki miután készen van, ezt lepürésíti konkrétan, és akkor ilyen krémlevesként eszi. Én ezt most úgy nem kívántam, mindenképpen szeretném így a brokkoli darabkákat érezni, úgyhogy így fogjuk most elfogyasztani. Most ehhez igazából, még hogyha nagyon akarnék, akkor ilyen pirítóst is csinálhatnék, az illik még úgy hozzá, legalábbis a videókban, amiket láttam, viszont én azt most úgy nem kívánom, én csak a levest szeretném enni. Lássuk és akkor, hogy milyen. Nagyon finom, nagyon jó, pont megfelelően krémes, nagyon jól kiérződik a répa, meg hát persze a brokkoli. Amúgy nem az összes cheddar sajtot raktam bele, egy ilyen 80 deka megmaradt. Még lehet, hogy azt is belerakhattam volna simán, hogyha intenzívebb sajtos ízt szeretnék érezni, de így is teljesen megfelel. Mint mondtam, legközelebb szerintem, hogyha friss brokkolit veszek, akkor azokat egy picit kisebbre vágom, de igazából így is a kanállal nagyon könnyen el lehet őket vágni, úgyhogy szépen szétfőtt, vagy hát megfőtt a brokkoli. És biztos fogok csinálni még ilyet így a téli időszakban, mert ez most, hát ebből szerintem egy ilyen másfél tányérral biztos, hogy meg is eszek, és akkor úgymond jól is lakok, és nekem nem kell akkor már második. Marad holnapra is, tehát hogy könnyen meg tudom enni én ezt az adaglevest egyedül is, de persze az Ákos majd megkóstolja, nem arról van szó, de valószínűleg nem lesz a kedvence. Nem tudom, hogy ti ettetek-e már hasonlót, mondom, én még nem, úgyhogy nagyon örülök, hogy most valami kis új ízt találtam magamnak, és ez mindenképpen bekerül a kis receptkönyvembe. Na de akkor én most jól megebédelek, utána iszom egy kávét, és akkor neki is látunk ennek a sós teasütinek. Most egy kicsit elpakoltam, nekiállhatunk a sütit összeállítani, ez egy ilyen sajtos teasütemény lesz, a Bebe Piskóta receptjét fogom használni, úgyhogy az arányokat itt most nem mondanám, hogy oda menjetek az ő videójához és megnézzétek, de a lényeg, hogy vaj, tojás, só, liszt és habtejszínre van szükség ehhez, illetve majd, amikor már ott tartunk, mert ennek majd hűlnie kell ennek a tésztának, akkor eszelek le sajtot. És ismételten segítségül hívom a robotgépet, ma ez így ilyen nap. Illetve tényleg remélem, hogy nem haragszatok, hogy nem mondogatom most itt az arányokat, de úgy vagyok vele, hogyha nem a saját receptemet használom, akkor mindenképpen meg szeretném nevezni azt, akinek a receptjét tesztelem, és hogy az ő videójának is legyenek nézettségei, hogyha az alapján, amit én most csináltam, nektek is tetszik, akkor ott van minden hasznos info. Na, de a lényeg, hogy akkor most összeállítom itt a dolgokat. Na, most már egy kicsit semlegessé vált a liszt meg a vaj, úgyhogy mehet bele a tojás, és hát ebből egy decit próbálok meg kiönteni, ez most egy 200 millis habtejszín. Most biztos, hogy fura egyeseknek, hogy én ilyen egyszerű sütit miért nem csináltam még. Egyszerűen soha nem alakult úgy, hogy ezt csináltam volna. Általában mindig, ha ilyesmit akarok enni, valami sósot, akkor pogácsát csinálok, de ott azt keleszteni kell, tehát az sokkal időigényesebb, mint például ez, legalábbis most így a videó alapján. Ezt most ugye egy kicsit még így összegyúrom, picit semlegesebb állagú legyen, és akkor utána kinyújtom. És megy a hűtőbe hűlni, és hogyha ott hűlt, akkor
megszórjuk tojás, vagy megkenjük tojással, megszórjuk sajttal, és mehet a sütőbe. Tehát, hogy elvileg gyorsabban össze lehet dobni, mint egy pogácsát. És hát kíváncsi vagyok az állagára, meg az ízére, hogy akkor ez így milyen is, illetve hogy 2-3 nap múlva még milyen lesz minőségre. Úgyhogy már csak emiatt is vagyok kíváncsi, mert szeretnék valami ilyesmit is csinálni karácsonykor, vagy akár majd szilveszterkor is, hogyha jönnek vendégek, és akkor gondoltam, ismételten tesztelünk, ahogyan a beiglinál is tettem. Na most nem gyúrom túlságosan sokáig, hogy ne melegedjen fel annyira a tészta, és akkor elvileg már most kellene arra a méretre kinyújtani, amekkorát majd szeretnénk szeletelni. Úgyhogy megpróbálok valami négyzet téglalap alakot összehozni. Hát nem a legkönnyebb, mert azért eléggé masszív egy tészta, tehát kell hozzá ismételten karizom. Próbálom már most egy picit formázni. Na, talán végre egy kicsit tudom könnyebben nyújtani. Na, szerintem ez így már jó lesz. Nem teljesen téglalap vagy négyzet alakú, de nem is ez a fontos most, hanem hogy majd jó legyen. Úgyhogy most befóliázom, és akkor megy a mélyhűtőbe. Na, én úgy raktam a mélyhűtőbe, hogy ezzel a deszkával együtt, mert amúgy is valamin fel kell vágni, és így legalább nem tört meg, vagy hajolt meg a tészta. Most rakok alá egy konyharuhát, ne csusszon, és akkor kicsomagolom. Én ezt most csak sajtosan csinálom, de szezámmag, köménymag, mák, mindenféle dolog mehet rá, de mi a sajtosat szeretjük a legjobban, vagy hát bármilyen sós dolog a pogácsában, a sajtos a nagy kedvenc. És akkor először lekenem, utána felvágom, és utána szórom meg sajttal, így talán kevesebb a sajtveszteség. Most így első ránézésre lehet, hogy egy picit még gyúrhattam volna, nem vagyok benne biztos, hát mindegy. Tesztelünk. A lényeg, hogy ízre jó legyen, és akkor biztos, hogy elfogyasztjuk, de akkor legalább tudom, hogy legközelebb majd mit csináljak másképp. És akkor most elvileg ezeket ilyen kis kockára, vagy ilyen rombusz formára lehet vágni. Hát én olyanra fogom vágni, ahogyan sikerül. A lényeg, hogy hasonló méretűek legyenek. Viszonylag könnyen tudom szelni, ennek azért örülök. Ja, és bemelegítem a sütőt. Elvileg egy 20 perc alatt készen is vannak. Inkább most itt a vágással, meg majd a sajtszórással fogok szöszölni valószínűleg. És akkor a másik irány. Hát én most inkább ilyen kis négyzetekre vagdosom. Úgyis vannak itt a végén olyan részek, amik nem arányosak, úgyhogy így is lesznek furcsa formák. Na mindegy, most itt hagyok ilyet vastagabbra, vagy hát nagyobbra, mert nem akarom túl apróra vágni. Így is van, ami letört, úgyhogy azt majd külön teszem. Mutatom így is. Nem tudom, mennyire látszanak a kis kockák. Reszeltem le egy kisebb mennyiségű sajtot, meglátjuk, hogy elég lesz-e. Hogyha nem, akkor van szezámmagom, és akkor nem kezdek el újabb adagot reszelni. Azt mondom, hogy pont jó a mennyiség, egy kicsit elosztom, és akkor jó is lesz így. Legszívesebben így dugnám be a sütőbe, és akkor nem kell azzal szöszölni, hogy rakosgatom itt egyesével át. Biztos van erre jobb megoldás, vagy jobb technika. Na most rakok így a késre, és akkor így rakjuk. Figyeld? És akkor annyit csinálok, hogy egy kicsit széjjel húzom őket. Na, sikerült eloszlatni az egészet erre a tepsire, úgyhogy most megy be egy ilyen 20 percre 190 fokon.
Most, hogy megvártam, hogy kicsit langyos legyen, meg is kóstolom, mert már alig bírom kivárni, hogy megkóstoljam. Nagyon jó illatok vannak. Úgy látom, hogy szépen átsült az alja is, vagy hát bocsánat, megsült az alja is, és én kb. Egy 23 percig hagytam a sütőbe. Amúgy, ha nagyon akarnám, még lehet, hogy egy picit hagyhattam volna, hogy a sajt még jobban rábarnuljon, de nem akartam kiszárítani sem az egészet. Úgyhogy most megkóstolunk egyet. Amúgy szerintem pont jó kis méretekre vágtam, mert így legalább egy harapás az egész. Nagyon finom omlós. Féltem attól, hogy nem lesz elég sós, mert hogy oké, hogy került a tésztába egy kis só, de azon kívül csak a sajt, ami rajta van, az ad neki sóságot, de pont elég. Tényleg nagyon kis kellemes, és biztos, hogy még jobb, hogyha kihűlt teljesen, mert most még így kicsit melegen eszem, de egyszerűen nem bírtam már tovább várni. Én nagyon meg vagyok vele elégedve, úgyhogy innen is köszönöm Bebének ezt a fantasztikus receptet, úgyhogy ha titeket is érdekel, akkor nézzétek meg az ő videóját. Én most, hogyha ez teljesen kihűlt, akkor átpakolom egy dobozkába, hogy akkor ott lehessen és onnan lehessen belőle nassolgatni, meg szerintem ebből az Ákos holnap tud vinni a munkahelyre is, hogy ott is legyen valami kis nasi. Úgyhogy szerintem ez egy nagyon jó kis nap volt, és még este sincsen, szóval teljesen jó vagyok időben, hogy még egy kicsit kihasználjam a napot valami másra is, és nem csak a konyhában töltöm. Mint mindig, hogyha tetszett a videó, megköszönöm, hogyha lájkoljátok, és hogyha nem szeretnétek lemaradni videókról a jövőben, mindenképpen iratkozzatok fel a csatornára, találkozunk a következőben. Sziasztok!